Tisztelt Hölgyeim és Uraim, nagyra becsült publikum! Önök a Démoszthenész Thália pódium előadását látják. Produkciónkat Örkény István egyperces írásaiból állítottuk össze. A címe... Mindenki a helyére! Egy, kettő, három! Olé! Most is van. Azt hozassa? Szerencsére kifogtam egy jó ügyvédi munkaközösséget, ahol megmagyarázták, hogy se kegdíjat, se nyugdíjat őrrel lefoglalni nem lehet. Hát most olvassak, vagy ne olvassak? Savanyú tüdő, gombóca, vesevelő, paraj tükörtojással. Én csak azt nem értem, hogy a paraj tükörtojással miért szerepel mindenütt a húsételek között. De látom már. Igen. Még a tésztákat olvassa fel, a sajtok nem értem. Almás lett. Mágia. Tiroli rétes is volt, de elfogyott. Hálásan köszönöm a fáradozását. Kedves Feri, az a harmadik kutya nem fúz. Sajnos egy kicsi rövid az ostorom. Sőt, úgy veszem észre, mintha bicegne is egy kicsit. Hogyne bicegne, mikor csak 3 lába van. Jé, tényleg? Nem kell egy nyomorékállatot a kocsi elé fogni? Nézze meg jobban Ilonkám. Mind a 12 kutyám 3 lába. Jaj, szegények. Inkább engem sajnál, Ilonkám. Az összes síktéreket végigjártam, amíg sikerült összeszednem 12 3 lábát. Lehet, hogy nem értek hozzá, de az ember azt hinné, hogy egy normális kutya jobban és kitartóbban. Ezt nem vitatom. Én azonban vérbeli városlakó vagyok. Mit kezdjek 12 4 lábú kutyával? Csak nem fél tőlük, Feri. Én a szúnyogcsípéstől is félek. A természeterővel csinyán kell bánnia. Mondjuk, hogy ezek a kutyák 4 lábúak. Mondjuk, hogy meggondolok valamit. Mondjuk, hogy kitépik a gyeplőt a kezemből. Hát jobb, erre nem is gond van, Ilonkám. Akkor sem értem. Ha fél a kutyáktól, miért nem húzatja az autóját? Mert rosszul vezetek. Azt meg lehet tanulni. Félig meddig, Ilonkám, az ember és az autó nem egyenrangú fél. Nézzen körül. Egyetlen kutyavontatású autót sem. Elég baj az, pedig az ember sajnos már nem bírja utolérni a technikát. Használni használja, valójában azonban rettek tőle. Én nem félek az autótól. Pedig ez a szimka óránként 150 km-t tud megtenni. Ne fájdítsa a szívemet, Feri. Imádom a rohanást. Maga egy kísértelhetetlen. 10 napja indultunk el Pestről, és nézzel, már Siófokon van. 12 kutyával ez nem is a nagy teljesítmény. Persze, hogy nem. Csak hogy én már Pesten behúztam a kézit. Nem túl óvatos maga egy kicsit? Pontosan ez az a tempó, amelyre teremtve vagyunk. Látja mennyi ember, és mindenki minket bámul. Irigykednek. Egészen ki van dülledve a szemük. Látják, hogy legszebb álmaink is megvalósíthatók. Televízió. Az Óbudai Hámos kikesztetése alkalmából a televízió összetott a adás közvetlen viszonyra hír, majd bemutatta az Óbudai víztornyot, ahol itt ugyancsak Szentendrétől, ennek építése zavartalanul folyik. A speaker óva intette a nézőket a szertelet örökítélésektől, és talán intette az ország lakosságát. Nyilatkozat. Mindazoknak, akik 3 összenőtt fiam születésekor szerencsét kívántak, vagy valamilyen ajándékkal kedveskedtek, ezúton mondok köszönetet Firbeis Lajosnak. Orvosi szakvélemény. Az úgynevezett
jövetele sok szóbeszédre adott alkalmat. Itt-ott már 4 vagy több gyerekről beszélnek. Egy nacionalista hírveréssel szemben mi, a szülészeti osztály dolgozói, állampolgári kötelességünknek tartjuk, hogy tiszta vizet öntsünk a pohárba. Tény és való, hogy 3 összenőtt gyerek jött a világra, de ez nem olyan nagy dolog. Előfordult a világ bármely táján, így akár hazánkban is. Úgy kell őket elképzelni, mint amikor valakinek kártyázás közben 3 budi van a kezében. Azzal a különbséggel, hogy ezek a bubik össze vannak nőve. Egyébként a szülészeti osztályon senki sem bátorította az anyát ilyen extra vagányszülésre. A jövőben mindannyian továbbra is teljesen normális, szingli gyerekek fognak születni. Meghallás van.